Köszöntöm nézőinket! Önök a Pannon Televízió híradóját látják, Vig Gabriella vagyok. Főbb témáink néhány mondatban. Elektromos buszok, hidrogén-gazdasági együttműködés. Rendkívüli közgyűlés Pécsett. Az autópálya után a Dunahíd következhet. Megnyílik Baranya a 4 égtáj irányába. 60 milliárdos beruházás érkezik a megyeszékhelyre. Pécs felkerülhet az ország és Közép-Európa üzleti térképére. A szavak és a barátság ereje, a király beszéde. Oscar-díjas film színpadi változatát Lipik Zsolt rendezte. Új elektromos buszokra pályázik a pécsi önkormányzat. 3 csuklós jármű érkezhet a városba, ha megkapják a támogatást, amire hétfőtől lehet jelentkezni. A városvezetés ezért az utolsó pillanatban pénteken hívott össze rendkívüli közgyűlést a szükséges döntés meghozatalához. Napirenden szerepelt az egyetemmel közös hidrogén-gazdasági együttműködés is. Ez a biogáz üzem a pécsi Tettyeforrásház telephelyén. Ehhez köthető az az együttműködés, amiben a cég tulajdonos önkormányzat és az egyetem vesz részt. Erről is döntöttek a pénteki rendkívüli közgyűlésen. A Tettye igen magas energiafogyasztásába bele tud segíteni ez a rendszer, és így a Tettye villanyszámláját csökkenteni lehet. Tulajdonképpen ez a végcélja. Ezt mondja az együttműködésről a pécsi szakbizottság elnöke. Új elektromos autóbuszok beszerzéséről is döntött a testületi ülés. Egyelőre 3 csuklós buszról van szó. Ez fontos, hogy csuklós buszról, mert csuklós elektromos buszok eddig nem voltak, és most ezekre szükség lesz. Tehát ez is egy kis lépés, egy nagy ugrás céljából természetesen. Ilyen értelemben most pillanatnyilag így léptünk előre. Egy pályázati kiíráson indul az önkormányzat, ahol 3 e-busz beszerzését tenné lehetővé a megnyert támogatási összeg. Elektromos buszokról, zöld energia hasznosításról már 2014-ben szó volt a fenntartható város koncepcióban, mondja az ÖPE képviselője. Ezeket a civil szervezet mindig támogatta. És az Összefogás Pécsért Egyesület volt az első itt a közgyűlésben, amelyik már 2015-ben is elektromos buszbeszerzést javasolt, nem használt buszok beszerzését, és a Tettyeforrásháznak a biogázüzemét is akkor kezdte el a forrásház. Akkor még paramedik képviselőként a forrást, magát, meg a pályázati lehetőséget is magam kutattam fel erre. Most erre a két projektre, amiket annak idején elindítottunk, ült föl a mostani városvezetés, ahogy szokta, és sajátjaként nyilván terjesztette elő, de örülünk mind a kettőnek. Korábban a nagyobb elektromos busz beszerzést javasolták, erre lett volna mód, mondja a képviselő. Akkor ezt mi még úgy tettük, hogy volt Modern Városok program pénze a városnak. Nem erre költötte, sőt tulajdonképpen a mostani városvezetés sem tudott ezzel mit kezdeni, ezért gyakorlatilag nem tudta felhasználni a város. Akkor az egész flottát, ebben ugye azt hiszem, ha jól emlékszem, 30 vagy 20-valahány csuklós, és a többi szólóbusz lett volna eredetileg. Elektromos csuklós busza még nincs a városnak, most 3-at beszereznek, de hát majdnem 10-szer ennyire lesz majd szükség. Kormányzati segítséggel, mint most, évente 3-4 e-busz beszerzésére pályázhat Pécs. Így 10 év alatt megvalósulhat az ÖPE korábbi elképzelése, tette hozzá Kővári János. Az északdíli tengely kiépítése után kelet-nyugati irányban is meg kell nyitni Baranyát. Ez hozhat olyan gazdasági fejlődést, ami a következő évtized nyerteseivé teszi az itt élőket. Ezt mondták az M6-os autópálya zárószakaszának átadása után a politikusok. A terület parlamenti képviselője szerint jó esély van arra, hogy legkésőbb 2025 elején elkezdjék építeni a mohácsi Dunahidat. Megszűnik Baranya bezártsága déli irányba az M6-os megépítése után, így kialakulhat egy észak-déli gazdasági tengely, de itt nem állhatnak meg a döntéshozók, mondta a területországgyűlési képviselője az autópálya utolsó szakaszának forgalomba helyezésén. Itt az országhatár vett el tőlünk minden lehetőséget, kelet-nyugati összeköttetés pedig a Duna nehezítette. Ezt a megoldást is a Dunán megépítendő híd, a Duna híd hozza, ez jelenti majd Pécs és Szeged összeköttetését egy nagy mohácsi Duna hídon. Mit nyer ezzel a vármegye? Már ezzel is nyer, de ha a másik tengely, a kelet-nyugati tengely is megépül, akkor itt Mohács és Boly térségében létrejön egy ideális logisztikai egység, egy 3-as határ térségében a magyar-szerb és a horvát állam határainak térségében. És ez az a logisztikai egység, amin keresztül Baranya
zsákutcás fejlesztését ki lehet mozdítani, és végre fejlődést hozhat ez a két gazdasági tengely. A Mohácsi híd építésére a Dunaszfalt adta a legjobb ajánlatot. A közbeszerzés most lezárulhat, következhet a megvalósítás következő szakasza, mondja a képviselő. Ezek után jön a szerződés kötés a Dunaszfalttal. Én azt remélem, hogy ezt a szándékát a kormány valamikor az év közepén kinyilvánítja, és utána még mindig van 6 hónapja arra, hogy forrásokat biztosítson ehhez az irdatlan nagy beruházáshoz, ami hát 2028-ban fog valamikor végződni, hát mindenképp 50 hónapon keresztül tart. Tehát a fizikai építés is az az év vége, inkább jövő év elején tud indulni, de addig mondom, a szerződéskötés és a forrásbiztosítás az minden reményem megvan arra, hogy ez megtörténjen. M6-os Dunahíd Mohácsi kikötő építése, a Pécs-Pogányi reptér állami fejlesztése, ezek mind hozzájárulnak ahhoz, hogy Baranya megnyíljon és fogadni tudja a gazdasági szereplőket, mondja a vármegyei önkormányzat elnöke. Ezt a bezártságot csökkenti majd a Szigetvárt és Kaposvárt a Somogyi megyeszékhelyet összekötő új útszakasz, amelynek az előkészítése már elkezdődött. Az a célunk és az a törekvésünk, hogy élni tudjunk azzal a lehetőséggel, amely abban rejlik, hogy a kormányzat a következő évtizedben a fejlesztés fókuszát azt a Dél-Dunántúlra és Baranyára kívánja helyezni. Nekünk az a feladatunk, hogy okosan, ügyesen együttműködve a kormányzattal, a vármegyével, a településekkel, ezzel a lehetőséggel tudjunk élni, annak érdekében, hogy a következő évtizednek a baranyaiak, a Baranyában élők, a baranyai települések, önkormányzatok, az egész nagy baranyai közösség az a nyertesek közé tartozhasson. Az M6-os befejező 20 kilométeres szakasza 88,6 milliárd forintba került. A Dunahíd Mohácsnál 295 milliárdos beruházás lesz. A 756 méter hosszúságú szerkezet és a hozzá kapcsolódó utak műtárgya kialakítása kerül majd ennyibe. A híd elkészülte után megnyílik a kelet-nyugat irányú közlekedési tenge is Baranyában. Rövid híreink következnek. A Baranya vármegyei főügyészség 14. életévét be nem töltött személy sérelmére elkövetett emberülés büntette miatt emelt vádat egy 15 éves fiatal lányjal szemben, aki eltitkolt újszülöttjét megölte. A vádlott Pécsen tanult és lakott egy kollégiumban. Január végén itt szülte meg gyermekét, akit a WC-be próbált belefojtani, mivel erősen vérzett, társaitól segítséget kért, akik szóltak a nevelőnek. A kiérkező mentősök az újszülött életét már nem tudták megmenteni. A nemzetiségi nyelv és irodalom tárgyak írásbeli vizsgáival pénteken elkezdődött a 2023-2024-es tanév május-júniusi érettségi vizsgaidőszaka. Az oktatási hivatal korábbi közleménye szerint a következő hetekben 1161 helyszínen várhatóan több mint 112.700-an érettségiznek. A vizsgákat május 3-a és július 3-a között a középiskolák és a kormányhivatalok szervezik. Lebonyolításukban 3150 érettségi vizsgabizottság működik közre. Május 6-án hétfőn következik a magyar nyelv és irodalom. Május 7-én kedden matematikából, május 8-án szerdán történelemből érettségiznek a diákok, idegen nyelvből pedig 9-én és 10-én. 60 milliárdos beruházás érkezik Pécsre. A Bad Dohányipari Vállalat új központot hoz létre, füstmentes dohánytermékeket akarnak gyártani Pécsen. Ezáltal közel 5000 munkahely teremtődik térségünkben. Ez csak a kezdet, ugyanis a kormány elfogadta azt a gazdaságfejlesztési programot, amellyel Pécs felkerülhet az ország és Közép-Európa üzleti térképére, tájékoztatott Csizmadia Péter, a Fidesz-KDNP ÖPE pécsi polgármesterjelöltje. Pécsnek fel kell zárkóznia a sikeres magyar nagyvárosok közé, ez pedig a pécsiek valós érdekeire figyelemmel lévő 21. századi gazdaságpolitikával kezdődik, mondta Csizmadia Péter, a pécsi polgári oldal polgármester jelöltje. Komoly fejlesztés várható hamarosan Pécsen, a British American Tobacco dohányipari vállalat füstmentes termékek gyártására specializálódik pécsi központtal, emlékeztetett a jobboldali polgármester jelölt. Nagyon örömteli ez a fejlesztés, amely a közeljövőben megvalósulhat Pécs városában. Ugye nagyon régi
cég az, amelyik most egy óriási fejlesztésre készül, ugye ez 60 milliárd forintos fejlesztést jelent. Ez a cég, ez 900 családnak ad munkát és megélhetést, és ez most 450 fővel, 450 családdal fog bővülni, hiszen 450 fővel fogja bővíteni ennek a fejlesztésnek a hatására a cég a foglalkoztatotti létszámot, tehát ez egy 50%-os bővítés. Ez az egyik legnagyobb egyszeri beruházás a Vármegyeszékhely történelmében. A vállalat hosszú távú stratégiájában Pécsnek a jövőben is rendkívül fontos szerepe lesz, hangsúlyozta Csizmadia Péter. Nagyon fontos a város életében, hogy az itt lévő, a régóta a városban működő, megbízható társaságok azok itt maradjanak, és hogyha már itt vannak, akkor fejleszteni is tudjanak, ugye erről szól ez a történet is. És ilyen és ehhez hasonló beruházásokra van szükség azért, hogy valóban Pécs, hát nem csak a régiónak, de ahogy mi mondani szoktuk, a határon átívelő módon is a Közép-Európába, a Kárpát-medence déli részére kisugárzó gazdasági vezető hatása az újra megjelenjen, olyan, mint amilyen annak idén a zsolnaiak időszakában volt. A Pécsi Polgári Szövetség célja egy olyan újraiparosítása Pécsnek, amely lehetővé teszi azt, hogy a város kiemelkedjen a régióból, és egészen a Nyugat-Balkán felé meghatározó gazdasági centrummá váljon. Hiszen ez az alapja annak, hogy jól fizető munkahelyek jöjjenek létre, és ezáltal pedig a pécsi családokat és a fiatalokat Pécset tartsuk, megállítsuk az elvándorlást, mint az egyik legnagyobb problémát. Ennek az alapfeltétele, hogy ipari központ leszünk, jól fizető munkahelyek jönnek létre tömegével, és ezáltal pedig a pécsiek is ugye jobb szolgáltatást tudnak kapni az önkormányzattól, mert ezek a fejlesztések végsősorban az önkormányzat kasszájában is megjelennek többletadóbevétel formájában, abból pedig ugye akár utakra, járdákra, tömegközlekedésre vagy egyéb közszolgáltatásokra lehet költeni. Ez csak a kezdet, ugyanis a kormány elfogadta azt a gazdaságfejlesztési programot, amellyel Pécs felkerülhet az ország és Közép-Európa üzleti térképére, tette hozzá Csizmadia Péter, a Fidesz-KDNP és az ÖPE pécsi polgármester jelöltje. A 2011-ben számos Oscar-díjat elnyert film színpadi változatát már számos magyarországi színházban bemutatták. A remek történet a szavak és a barátság erejéről most a Pécsi Nemzeti Színházban is megérkezett. A Király beszéde című történetet Lipit Zsolt Jászai Mari díjas színművész, a Pécsi Nemzeti Színház igazgatója rendezte. Uraim! A történet előzménye, hogy 5. György király meghal, a trón később Albert, Berti herceg foglalhatja el, azonban Berti rettentően dadog. Ezt a szerepet szakember nélkül nem könnyű megtanulni. A dadogás nem is olyan egyszerű, de annak, aki nem dadog, akár izgalmas kihívás is lehet. Takaró Kristóf húga pedig logopédus, ő sokat segített ebben. Úgy alakult ez a dolog, hogy rengeteget beszéltünk róla, és nagyon érdekes egyébként, mert amikor ugye az ember szöveget tanul, akkor beül egy dallamisága az ember fejébe vagy fülébe, mondjuk amikor verseket, vagy talán prózai szövegeknél is beül a dallam, és mivel itt ugye dadogok, és nincs teljesen kitalálva, hogy mikor akadok meg, hanem ezt az agy, egyébként a húgommal ezt nagyon érdekesen vizsgáltuk meg, hogy tényleg annyit gyakorlom, és annyit gyakoroltam, hogy egy idő után ez automatikussá vált. Lionel egy ausztrál logopédus igyekszik segíteni rajta. Kettőjük viszonya különös, ugyanis Berti soha nem akart beszédeket mondani, később azonban sikerül neki. Lionel pedig valamikor színész szeretett volna lenni. A két férfi barátságának kibontakozása és megerősödése a történet fővonala. A színdarab egyébként egy filmadaptáció. A legnehezebb dolgunk az pont az volt, hogy ne filmesen játszunk. Ugye a filmes eszközök azok nagyon másak, nagyobb komfortzónát biztosít mondjuk egy közeli, ahogy egy pupilla tágul, ahogy egy arcizom rezdül. Azt a színpadon sok méter távolságból megmutatni nagyon nehéz. Így a filmes eszközök nem is tudnak nagyon a színpadon érvényesülni, úgyhogy egy teljesen más gondolkodásmóddal kellett nekünk elkezdeni ezt a munkát. De ugye Lipit Zsolt igazgató úr kezébe voltunk mi első rendezési rendezőnek, így elképesztő biztonságban éreztük magunkat. Lipit Zsolt Jászai Mari díjas színművész ezzel a színdarabbal debütált rendezőként a Pécsi Nemzeti Színházban. Régóta kacérkodtam a gondolattal, és amikor úgy döntöttem, hogy belevágok, akkor első között ez a mű jutott eszembe, ez nekem nagyon tetszik, nagyon szeretem az ilyen szívhez szóló emberi történeteket, és hát óriási élmény volt a rendezés, mert úgy éreztem magam, mintha világéletemben ezt csináltam volna, valószínűleg azért, mert nagy 30 éve vagyok már színész, 1988-ban végeztem a színművészeti főiskolát.
főiskolán, és hát rengeteg színdarabba játszottam, rengeteg szerepet, nagyon sokféle rendezővel, és nyilvánvaló, hogy ez a hosszú színészi időszak felért egy kurzussal, szerintem azért is vágnak bele színészek a rendezésbe egy idő után. Nem azért, mert nem elégíti ki őket csak a színművészi lét, hanem szeretné az ember kipróbálni magát, és nekem ez a lehetőség most megadatott, úgyhogy ennek nagyon örülök, és lesz folytatása is. A 2011-ben számos Oscar-díjat elnyert film színpadi változatát már számos magyarországi színházban bemutatták. A történet a Pécsi Nemzeti Színházba is megérkezett. Az előadásról bővebben a Pannon Televízió kulturális magazin műsorában értesülhetnek nézőink. Miénk lesz a győzelem? Rövid híreinkkel folytatjuk a híradót. Felgyorsult a közműépítés a pécsi vásártér környékén, így az autósok az eredetileg tervezett határidőnél korábban, már május 3-án péntek délutántól újra használatba vehetik a Megyeri út és a Móra-Ferenc utca kereszteződésénél lévő csomópontot. A tervek alapján május 22-ig dolgozott volna kivitelező a Megyeri út és Móra-Ferenc utca kereszteződésében. Itt a pécsi szennyvízvezeték rendszert bővítették, amellyel Pécs környék települések számára teszik elérhetővé a szolgáltatást. Május 2-től már beválthatók azok a háztartásonként 20 000 forint értékű piaci élelmiszervásárlási utalmányok, melyekkel a pécsi önkormányzat a szociálisan rászoruló családokat segíti, írja a pécsi önkormányzat közleményében. A beváltó helyeket egyedi jelölésű zászlók, táblák és matricák segítségével lehet felismerni. Május 15-ig még igényelhető a rendkívüli természetbeni támogatás háztartásonként egyszeri alkalommal. A sorszámozott utalványokat a támogatásban részesülők a területi szociális központban vehetik át. Támogatásra a havi jövedelmük alapján jogosultak, akiknek egyedüliként nem haladja meg a 142.500 forintot, több személyes háztartásban pedig egy főre a 114.000 forintot. Az utalványok a pécsi vásárcsarnokban, a Hajnóci utcai piacon, valamint megnyitását követően a Diana téri piacon válthatók be. A régió híreivel folytatjuk. Első ízben rendezték meg a Szekszárdi Tudásközpont melletti területen a városi retromajálist. Egész nap kulturális programokkal, étkes sátrakkal, vidámparkkal várták az érdeklődőket. Batyusok, édességesek, étkesek, az I. és Gyula városi könyvtár is kivonultak sátraikkal, asztalaikkal az eseményre, de még sakkozni is lehetett. Mindeközben városi piknik zajlott, ahol meg annyi társaság, meg annyi féle ételt készített. Berlinger Attila, a kulturális központ igazgatója és kollégáival együtt főzött. A főzőverseny, amelyet meghirdettünk a város civil szervezete és társaságai számára, én azt gondolom egy hatalmas siker. Közel 600-an indultak el különböző finom ételekkel, hamarosan már a tányérokba is kerül az a sokféle húsból és a majálishoz illő egyéb más fogásokból álló ételsor. Elmondta továbbá, hogy 30 kutyust tudtak díjazni a Mustrán, sikeresnek könyvelte el. Ahogyan a helyszínválasztást és unblock az egész rendezvényt, hiszen úgy látja, a szekszárdiaknak szüksége van az ilyen és ehhez hasonló közösségépítő megmozdulásokra. Hasonlóan gondolkodik Horváth István is. Mi is a barátaimmal nagy főzéssel készültünk, közel 400 főre főztünk, és nagyon szépen fogy az étel. Ők már reggel várták a vendégeket, sört és virslit osztottak. Gyurkovics János alpolgármester szintén a rendezvény közösségépítő erejét hangsúlyozta. Lényeg a dolognak, hogy még a Covid hatását is lehetett érezni itt az elmúlt időszakban, de most, hogy így normalizálódott a helyzet, így ismételten a baráti társaságok, közösségek együtt tudnak lenni, és ezt a május 1-i ünnepet itt kollektíven kellemesen el tudják tölteni. Itt a mai nap a pihenésről szól, arról szól, hogy mindenki jól érezze magát. Több megkérdezettünk szerint is a legjobb helyszínre esett a választás, hiszen jól ki lehet használni a teret, ezáltal pedig nem vált túl zsúfoltá. Nagyon jól. Vezető bombiványát. Ávai Dániel. Finomak az ételek. És miket csináltál? Hát igazából játszottam igazából ezen a Lingispíren, meg igazából vettem lufit. Most megyünk éppen enni. Sörpongozni voltunk az előbb. És hogy tetszik a helyszín? Szerintem jól tetszik, mert jól ki lehet használni az egész helyszínt, ez egy új helyszín, itt még nem volt, hogy a majális
Szerintem én meg vagyok vele elégedve igazából. A majálist az Apostol zenekar koncertje zárta. Közelednek az iskolai ballagások, ami jelentős esemény minden család életében. Arról kérdeztük a szekszárdiakat, ők mivel kedveskednek a ballagó családtagjaiknak, továbbá egy szekszárdi ékszerbolt munkatársa is kifejtette tapasztalatait. Az ékszerbolti eladó elmondta nekünk, hogy megnő ilyenkor az érdeklődők száma, több a nézelődő, általában előre gondolkodnak és készülnek a ballagásokra. Az idei év egyik érdekessége náluk, hogy 2-5 grammos aranytömböt lehet kapni, amit aztán, ha úgy alakul, visszaválthatnak az új tulajdonosok pénzért cserébe. Hasonlóan biztos tipp az ajándékutalvány. Nemtől függetlenül szokták vinni az aranynyakláncot, medállal, medál nélkül, a karláncok, órák, esetleg órakísérők. Hát a lányoknak még a fülbevalók, ezüstarany változó, most idén több ezüstöt vittek, mint aranyat, de azért abból is akad. Illetve akinek már így ezek közül minden megvan, és nincs nagyon ötlete, az aranytömböt esetleg még szoktak ilyen 2-5 grammos változatban. Az biztos, hogy ahány család, annyi szokás, megkérdezetteink között is nagy eltérések tapasztalhatók. Van, aki hosszú távú ajándékkal készült. Alapvetően virágcsokrokat, gyönyörű virágcsokrokat kaptak, és porcelán ajándék neműeket alapvetően. Volt, aki az ajándékozott kérését teljesítette inkább. Ami éppen akkor szükséges volt, előtt a ruhát, ami egyedet, és akkor ajándékot vettünk, ami igénye volt. És nem mellesleg az is biztos megoldásnak tűnik, ha csupán anyagi fedezetet biztosítanak a ballagónak. Pénzt kapott, azt vett, amit szeretett volna. A ballagási szezon egyértelműen kedvez a virágárusoknak és az ékszerkereskedéseknek, az ajándék azért mégiscsak inkább az együtt átélt pillanat. Sokan döntöttek a hajózás mellett május 1-én. Fonyódon és Badacsonyban is több ezeren szálltak fel a Tomajra, hogy átjussanak a túlsó partra. A Balatoni Hajózási ZRT az ünnepre való tekintettel sűrűbben indított járatokat. Zsúfolásig megtelt a fonyódi kikötő május 1-én. Nagyon sokan szerettek volna átjutni Badacsonyba a munkaszüneti napon. Mert ez egy jó poén, illetve jó fogjuk érezni magunkat, szerintem jó az idő is. Meg már terveztük egy pár éve, hogy lejövünk, úgyhogy gyerközött tepasszoltuk, úgyhogy kis kikapcsolódás szerintem teljesen jó lesz. Egészségetekre! A leginkább fiatalok érkeztek a fonyódi kikötőbe. Baráti társaságok, rég nem látott rokonok gyűltek össze, hogy együtt töltsék a napot. Én amúgy most jövök először, ugye a többiek már voltak párszor. Alapból ugye tök jó hangulata van így a hajókázásnak is, és akkor iszogatunk, beszélgetünk, hát egy kis csajos program. Voltak, akik hetekig tervezték a május 1-i programot. Úgy gondoltuk, hogy bár ez egy ilyen középső nap, azért ha jól lerövidítjük a programot, akkor nem lesz probléma a holnapi napra. Béreltünk oda-vissza vízitaxit, elmegyünk, eszünk egy jót valamelyik klassz étterembe, iszunk két pohár bort, és ráadásul képzeljétek el, vonattal jöttünk. Úgyhogy szerintem a 6 órás vonatra felszállunk, és fél hétre Kaposváron leszünk. Kis program, ideális. Azoknak, akik Fonyódon vagy éppen Badacsonyban töltötték a napot, nem volt nehéz dolguk, hiszen egymást váltották a Bahart hajói a két kikötőben. Május 1-én Fonyód és Badacsony között mintegy 10 000 utaztak. Híradónk végén Baranyai témáink még egyszer röviden. Elektromos buszok, hidrogén gazdasági együttműködés, rendkívüli közgyűlés Pécsett. Az autópálya után a Dunahíd következhet, megnyílik Baranya a 4 égtáj irányába. 60 milliárdos beruházás érkezik a megyeszékhelyre, Pécs felkerülhet az ország és Közép-Európa üzleti térképére. A szavak és a barátság ereje, a király beszéde. Oscar díjas film színpadi változatát Lipics Zsolt rendezte. Szombaton hosszabb időszakokra kisüthet a nap, csökken a csapadék hajlam, de helyenként zápor, néhol zivatar még kialakulhat, nagyobb számban ismét a Dunántúlon. Vasárnap a kezdeti napos időt egyre több gomoly felhő zavarhatja, és elszórtan záporok, zivatarok alakulhatnak ki, amiket helyenként felhőszakadás, jégeső kísérhet. A déli-délnyugati szél sokfelé feltámad, a zivatarokat erős, viharos lökések kísérhetik. A hőmérséklet hétvégén reggelente 9-12, napközben 22-25 fok között várható.
Friss hírekkel legközelebb hétfőn este jelentkezünk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!